Hát sziasztok, fiúk, ebben a videóban nem is olyan csinálom, mint elkezdem életem első videóját, Minecraft videóját. Ez a csatorna inkább erről fog szólni, de nem húzom az idejéteket, le van írva is a leírásba, és akkor kezdjük is el. Van itt bárányok, szépen leütögetem őket, nem értne. Gyere ide, kajának is jó meg igazából bárány, szóval lesz ágyam, yes. Úgy, Ó, még van itt több is. Mindjárt leszedem azt is, de az most nem olyan fontos. Szóval, életem első videója, remélem tetszik ez a csatorna, majd leírásban megismerhettek jobban. Ja. Remélem, hogy jó lesz ez a világ. Be van szorulva. Aha, de jó. Na, szóval, hát igen, ez a csatorna leginkább Minecraft videókról fog szólni, meg ilyenek. Ez mi? Mindegy. Leginkább Minecraftok lesznek, de lesz itt Brawl Stars, meg minden. Telóról vagyok, de igazából ezeket nem is fontos elmondanom, mert úgyis fök lesznek a leírásba. Szóval, ja. Nem tudok még vágni. Ezeket még nem nagyon tudom, de majd meg szépen lassan felépítem. Megpróbálok tényleg minél jobb videókat gyártani nektek, hogy élvezzétek a videót, hogy engem is élvezzetek. Szóval, ja. Remélem tetszeni fog. Most vágok egy kicsi fát, hogy ugye craftoljak crafting table-t, és így craftolok kis botot is, és amit tudok, akkor nyilván nem craftolok semmit, csak csákányt. Remélem van itt közelben bánya, vagy nem tudom. Mindegy. De úgy, ahogy elnézem, tök jó ez a világ. Remélem, hogy tudok benne minden érdekesebbet. Na mindegy. Fú, basszus. Aha, ott felálltok szavannát. Az mondjuk egész jó. Túlélőben vagyok, basszus, és nem akarok meghalni egyből. Aha, az ott egy szavanna, és nagyon kezd lemenni az a nap. Szóval kéne nekem egy gyors egy ágy, és alszok is. Tudjátok, első alvás, itt legyen. 3, 2, 1. És rakódjál már le. Jó, itt. Szóval. Írjátok meg, hogy mit akartok, mik legyenek, milyen sorozatok legyenek. Ilyeneket szép nyugodtan megírhattok. Nagyon-nagyon elfogadok kritikákat is, növelő kritikákat, meg mindent igazából elfogadom. Itt van ez az, én most ebbe lások. Ha nem is rendes csúnyákat is írhattok, nekem az se számít, nem érdekel nagyon. Ja. Nekem aztán mindegy, én megfogadom a tanácsotokat, a növelő kritikát is, és igazából mindent, amit írtok. Arcomat nyilván nem fogom muzsolgatni, mert nem vagyok nagy gyerek, tudjátok. És ja, nem akarom magamat mutogatni, meg semmit igazából. Ja, telefonról vagyok, azt már elmondtam. Ja, igazából ennyit kell rólam tudni most hirtelen. Úgyis majd ezeket fejleszgetem még, ezeket még fejleszgetem, a beszédemet is, már most kicsit meg vagyok ijedve, de na. Szóval ja. És szedek egy kis fát. Ugyanis ez az első videó nem ez sem olyan érdekes, ez az első Minecraft rész, látjuk úgyis, hogy ez első Minecraft rész, és az is csak, hogy értitek, az első Minecraft rész is, meg első videó is. Ja. És már aludtunk egy darab napot, ez az? Jaj, elfelejtettem azt kiütni. Ja.
Ez amúgy ez a rész, nekem nagyon tetszik így ez a, hát ez a rész, ez a bajom, Minecraft bajom. Gyorsan úgy szét is nézhetnénk arra is. Ja. Telefonról vagyok, ugye ezt már mondtam is. Ez egy jó kis bánya. Úristen, oh my god. Aha, igen, jó, most ide egyelőre nem megyünk le, és ott van egy kis szavanna. Itt nem csak szavanna van. Nem ismerem ezt a biomat, én láttam már meg mindent, de nem nagyon ismerem a nevét. That's good, that's good. Az ott az? Az ott nagyon az. Jéj! Jézusom, jó, de most még nem megyünk. Oda még nem nagyon akarok oda menni. Majd, hogyha fejlesztünk szépen szerelkezve. Na itt mi lesz? Most ezt beképzelem, vagy ez tényleg igaz? És ezek tényleg, ez nincsen megrendezve, ez tényleg így van. Jézus, jó, nyilván előre legeneráltam a világot, de ezt nem vettem észre, oda spoonoltam, ahol ébredtem. Bármint ahol elkezdtem a videót. Na jó, hát akkor nézzük meg. Ragyogódin egy dinnyeszelet. Törhetetlenség egy, hatékonyság egy, ízeltlábúak védelme. Jó, azt nem ismerem, bármint mindegy. Okés. Jó, van aranyom is. Van itt még dinnye. Oh my fucking god. Shit. Jó. Oké. What the fuck? Ezt nem gondoltam volna. Jó. Akkor én most amondó vagyok, hogy... nem megértem. Amondó vagyok, hogy szedjük ki a követ. Jaj, így is akkor nem értek ki, ez kell ez. Így, né. Jó, egyelőre most én ezt itt hagyom. Na, ezt elviszem már, miért nem. Jó. Ez itt nagyon jó. Jó, nyilván itt majd visszatalálunk. És nagyon jó. És az is, hogy ott láttam egy olyat is. Jézusom, mi ez a világ? Oh my god, van itt szavanna, ilyen is van, nagyon is szép, meg minden. Szavanna, ott van egy rendes erdő, minden. Én úgy érzem, hogy ezt a világot nagyon szépen meg fogom tudni csinálni. Oh my god. És nyugodtan kérdezzetek a kommentbe is tőlem dolgokat, azokat is nyugodtan elmondom, hogyha még valamit nem tudtak rólam. Még alig tudtak rólam valamit, azért mondom, hogy nyugodtan írjatok, és majd tőlem megtudtak mindent. Lesz motoros videókat is fogok gyártani, nyilván sisakba, hogy ne lássátok az arcomat, mert akarom, kommentáljátok, és kiskorú vagyok, szóval nem tudtok kommentálni majd, hogyha mutatom az arcomat, le fog menni az életem, és a kajám, amit nem akarok. Ez egy rendes labirintus. Szóval, kell nekem kő. Kemencének. Amúgy ezt is szépen kiállítom, és akkor ez lesz, vagy ne? Jó, egyelőre most jól meg ez. Jó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jó, van kemencém. Oké. Most egyelőre jól van ez. Kis kemencének. Jó. Itt van kemence. És akkor várjál a fát. Gyorsan megcsom. Ha megyek 20-ig, és akkor ez úgy jó. Szerintem elég. Hát tudni legyen 64. Jó, így jó. És akkor a kemencébe gyors kiégetem a kajámat. Nem. Így, gyors kiégetem a kajámat. És no, jó lesz. Jaj. Bocsánat. Ez így jó. Jaj, ez így nagyon jó. Azt amúgy itt gyorsan kell megítom. Hagyjam, az végtelenig jó.
Nem hiszem. Nem. Amit gondoltam. Jó. Akkor azt fogom most csinálni, hogy így játszunk gyorsan. 1, 2. Jó, legyen még egy. És akkor ezt sem fogom szépen, hogy csinálom meg semmit igazából. 2. 4. És elég ennyi igazából. 2. 3. Így inni. 1. 2. 3. Jó. Egyelőre ez így jó. Mármint, hogy még sem nyugalom. Csak előtte hagyj egyek, mert de úristen, de nem vagyok normális, itt van ez is. Mi ezt meg meg enni, hogy ezt nem tudom, írjátok meg, hogy az mire jó. Nem nagyon értek hozzá. Most nem fogom elpazarolni ezt 2. 1, 2, 3, 4. Ez így jó. 1, 2, 3. Okés. Jó. Olyan idegesítő, gyorsan craftolok egy izét. Jásút. Most jó, most így magamtól craftolgatni, ezért marad ez. Ágyamat is nem is kell le fogom rakni, csak egyelőre most jó van még ez. Ennyi. Írjatok magatokról is dolgokat nyugodtan, hogy mit szeretek csinálni, vagy tőlem is kérdezhettek, hogy ilyen dolgokat, hogy én mit szeretek csinálni, vagy miért kezdtem el ezeket már. Na. Kíváncsi vagyok, hogy mit akartak tőlem. Vas! Kíváncsi vagyok, mit akartak tőlem tudni, meg ilyeneket. Ez rengeteg vas. Szóval nyugodtan kérdezzetek tényleg, és én válaszolok. Remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a csatorna. Úristen, ez nagyon sok vas. That's good, man. Okés. Jó, ezt gyors összerakom. Így. Nagyon jó. Jó, ez így. Átássuk ki még előtt, mert ez így idegesítő lesz. Így. Remélem hangos nektek a játék. Remélem. Azt akarom tőletek kérdezni, hogy írjátok meg kommentbe, hogy mit szeretnétek, hogy csináljuk a következő részbe, hogy pályázzak. Jó, nyilván a szok, de hogy milyen házat építsek majd valamikor, értitek, hogy na. Szerintem értitek, milyen házat csináljuk, meg ilyeneket. Szeretek már kiégetem a vasat is, mert tudjátok, 8 darab, az nagyon jó. Így kezdésnek, de akarom gyorsan a tudtaimat. Hát jó, majd csom gyors ezt vasnak. Várjátok. Ingyenni? Hát, várjál. Több vasat nem tudok. Oké. Egy darab kellett volna, Jézusom. Ezek viszont jók lesznek, mert ezzel majd tudok mindenféle dolgot csinálni. Ja. Hát ezeket is elrakom egyelőre. Fát is, ezt is. Többit nem, azok kellenek. És így inni. Ja, tudom. Jaj, gyorsorozok. Ne jöjjenek a zambócok. Szóval tudom, mi kell nekem. Gyors kéne nekem egy kis szín. Azt kell nekem. Hol van? Menj nem. Édesem. Jó, nem hagyom így, nagyon vigyázok erre. Ja, és gyors be is temetem, mert nem tart nekem semmiből ez. Ennyi már. Istenem. Na.
Fel is veszem ezeket is, mert ezek kellenek majd, hogy tudjak kaját csinálni. De amúgy ezeket is. Mi? Ne, ez nem is tudtam, hogy ilyeneket csináltam itt. Jó, ez így tökéletes. Ott van még. Oké. Jó. Kiszedem minden most, ez nem nagy dolog. Szedek majd magot is, hogy tudjak farmoskodni. Jaja. És kell nekem szén, amit láttam. Azt majd gyorsan is csinálom. Kiszedem, na. Hát, jó, azt most állom itt. Na, jön belőle. De, hogy jön. Így, né. Oké, kell nekem gyors szén. Hopp, egy csontváz. Azt gyors leszedem. Hát, aki dobja az íját. Nem dobta ki. Hogy dobta volna ki? Na. De amúgy el tudok csontport csinálni. És abban majd tudok mindenféle jó dolgot. Jó, egyelőre, akkor most tényleg lemegyek szenért, mert azért indultam, de már 3-szor fordultam vissza. Jó, egyből 2-es XP van, ez nem is olyan rossz. Hoppá, jó, ezek felmenjen az életem. Így, csak addig ne sebződjek. Aj. Így. Oké. Ott van még nagyobb, oké. Hol láttam én a szenet? Ne, eltűnt. Hova tűnt tényleg? Hogy arra a bányára jó lenne lenézni. Hoppá. Az ott egy elég nagyon nagy bányának tűnik nekem. Ezeket itt nem úgy gyors bele is vágom, mert miért ne tudjátok. Kell a kaja most. Még az elején vagyunk, ezek nagyon fontosak, meg igazából a végén is. Nem látok szenet, mert most én nem nagyon merészkedni oda. Jó. És nem hiszem el, kéne fákja. Csak igazából azért jöttünk. Atyám, már jönnek, és jó, hagyjuk ezt, itt nem lesz. Mármint lesz, csak most nem látok. És akkor viszont várjál, már nem megyek. Még nem tartunk ott. De ez micsoda? Urram, atyám, de utállak. Ez ennyi volt? Ez régen is? Nem, régen sokkal erősebb volt. Istenem! Ezt nem hiszem el. Megijedtem, azt hittem az elején ő robbant fel, és az miatt sebződtem. Fú, basszus. Jézusom! Na, gyere akkor, te csicska. Itt majdnem megölt. Jó, XP-ket nyilvánvalóan felszedjük, nem hagyjuk cserbe. Jaja, jó. Hát senet nem találtunk. Ja. Jó. Jézus. Jó, nem baj. Ott is van. Hát nem ezt láttuk, de talán ott is 2 láttam, de szerintem lesz még 5. Sőt, szerintem biztos. Meg is mondtam, hogy ne lenne. Színből nem láttam még olyat, hogyha valaki csak 2 talált volna. Hát 4, nem olyan rossz az. Legalább most már van fákjám. És a házra, lyukra elég. Nem ott láttam.
Jó, igazából itt vagyunk. Itt láttam, nem? Valahol itt láttam. Lámod! Szia, lámúr! Szia! Miért nem akartam rá felülni, he? Na mindegy. Ez furcsa volt. Ugye láttam fönt, vagy nem is tudom. Jó, mindegy. Elég lesz most. Bár szinte videón kívül szerzek gyors. Vagy 30-at, nem is tudom már mennyit. Jó, mindegy. Nem fogok szerintem videón kívül szedni, mert nem. Csak videóba játszok ezzel a játékkal. Szóval, de én amúgy szerintem el is fogok köszönni, mert nem akarok olyan hosszú videókat gyártani. Szóval, hát egész jó dolgokat szereztünk, a legfontosabbakat megszereztük. Jó, ez így jó. Azt kimerem mondani. Sok dolgot találtunk, kövi rész szerintem sokkal izgalmasabb lesz. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, nyomjatok a lájkot és iratkozzatok fel, kérdezzetek tőlem dolgokat, és én válaszolni fogok. Sziasztok!